mindenkit az Iron Beer csatornán. Az első kérdés az is lenne, hogy én miről szeretnék tartalmat készíteni nektek. Hát, ez nagyon egyszerű, ugyanis próbáltam olyan nevet találni, ami egy kicsit így mindeneshez is illik, úgyhogy én legfőképp gamingről szeretnék nektek tartalmat készíteni, aztán ha úgy van, és fejlődök egy kicsit, akkor talán vlogolni szeretnék majd, és ha netán egy-két ember megbíz, akkor egy kis tech videó is lesz a dologban. Akkor felmerülhet még egy olyan kérdés, hogy miért is szeretnék én videózni. Na hát ez nagyon egyszerű, mert van kedvem. Van kedvem elkezdeni a videókészítést, mert nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy ez milyen munkákkal, hogy és hogyan kezdődhet, és hogy mi a nehézségek, meg mivel kell megküzdeni. Ezen a csatornán nincsenek határok. Mindenféle játékot ki szeretnénk próbálni, legyen szó akár akciókról, epikus kalandokról, vagy pörgős versenyekről, akár autós játékokról, vagy bármi másról. Csatlakozz hozzám, és ne hagyj ki egyetlen őrült pillanatot sem. Tarts velem, ha kíváncsi vagy, hogyan küzdünk meg a legnehezebb bosszokkal, és mi történik, amikor legújabb játékok világába merülünk. A szórakozás sosem áll meg, Iron Beer módra. Köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszett, akkor én nagyon szívesen belekezdek a videózásba, és ha látom, hogy titeket is érdekel, akkor nagyon szívesen készítem nektek a tartalmakat. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!